9. alkalommal történik már ez a keresztállítás. 2003 volt az első év, amikor Novák Előd kezdeményezésére és az ő aktív munkájával, kétkezi munkájával az első keresztállítás megtörtént. Mégpedig azért, hogy az ünnepekre készülve, karácsonyhoz közeledve egy kicsit megálljunk és elgondolkodjunk az ünnep valódi értékén. Az, hogy egymás felé forduljunk, egymáshoz szóljunk, odafigyeljünk egymásra, és ne csak rohangáljunk az áruházakban ajándékokat vásárolni, hanem az ünnep igazi értékét egy kicsit együtt kiélhessük. És az adventi gyertyagyújtással visszatérjünk az ősi hagyományokhoz. A mai keresztállításon elsőként felkérném Dúró Dórát, a Jobbik Magyarországért Mozgalom parlamenti képviselőjét, hogy mondja el beszédét. Szeretettel köszöntök én is minden magunkfajtát, tisztelettel üdvözlöm Püspök urat is, és nagyon nagy öröm számomra, hogy ismét itt lehetek a Móricz Zsigmond körtéren, ennek a keresztnek a tövében, amely kettős kereszt lévén kettős missziót is szeretne beteljesíteni. Az egyik természetesen a keresztény misszió, hogy a karácsonyhoz közeledve a várakozás időszakában, a mai fogyasztói társadalomban egy kicsit meg tudjuk mutatni újra az embereknek, hogy a karácsony miről is szól, mire is várunk mi ilyenkor advent időszakában, és megmutassuk a valódi értelmét a karácsonynak, ami nem az sajnos, amit a fogyasztói társadalom, amit az áruházak sugallnak nekünk, nem a vásárlás, nem a pénzköltés az értelme, hanem Krisztus születése. Magyarország egy keresztény ország, Szent István király ajánlotta fel Szűz Máriának 1000 évvel ezelőtt. Ez a hagyomány, ez a magyarság hagyománya, ezért mondhatjuk azt, hogy emellett a keresztény misszió mellett egy magyarság tudatot, egy magyarság missziót is képviselnek ezek a keresztek, amelyek valóban már hagyományosan állnak az ország több pontján, így a Móricz Zsigmond körtéren is. A Jobbik egy fiatal párt, mégis az első országos missziónk volt ez a keresztállítás. 2003 óta állítjuk a kereszteket szerte az országban, ugyanezzel a céllal. Nagyon sokaknak ez nem tetszik. Tudjuk jól, hogy sokan üldöznek minket, illetve azt mondják, hogy a kereszt nem az utcára való. Mi úgy gondoljuk, és ezért is állítjuk az utcára is a keresztet, mert azt mondjuk, hogy nem szabad a templomba bezárni a kereszteket. A kereszt, a kereszténység az életünk része. Az életünk része kell, hogy legyen, így Szent Imre városban is, akár a Szent Imre templom tetején, akár a Szikla templom tetején, a Gellért-hegyen, akár az életünkben, itt a Móricz Zsigmond körtéren, akár az otthonainkban is, a falon kiakasztva. És az életünk része kellene, hogy legyen, úgy gondoljuk, az iskolákban is. Sajnos, ahogy a Fidesz az alaptörvényben is mind a kereszténységet, mind a magyarság tudatot nagyon hangzatos, a preambulumban nagyon hangzatos szavakkal elintézte, de magában a normaszövegben, aminek konkrét következményei lennének a mindennapokban, már nem jelenik meg a kereszténység. Ugyanez a helyzet a köznevelési törvénnyel is, amelynek szintén a hazafias és keresztényi nevelés a preambulumában szerepel, de magában a normaszövegben, amelynek tehát kihatása lesz az életünkre, a liberális, világnézetileg semleges oktatás követelménye az, ami szerepel. Tehát a hangzatos szavak ellenére továbbra is megmarad ez az ateista világ az iskolákban, és a Jobbik kezdeményezte korábban is számos ponton azt, hogy például a hit és erkölcstan iskolai bevezetésével a fiatalságot is neveljük rá arra, hogy mi a valódi értelme, valódi hagyománya Magyarországnak, amelynek szerves része a kereszténység, és most a köznevelési törvény kapcsán is ezt elmondtuk a vitában is, és javaslatot is tettünk arra, hogy ne engedjük azt, hogy ez a világnézetileg semleges deviancia legyen az, amely a fiataloknak példaképként szolgál a jövőben, hanem igenis
érezze minden fiatal, legyen az identitásának része a kereszt, a kereszténység és a magyarság, amely tehát ebben a kettős keresztben, ebben a kettős identitásban össze is kapcsolódik egymással. Mi ezt szeretnénk elérni, ezért küzdünk 8 éve már ezeknek a kereszteknek az állításával is, és most már az országgyűlésben is, ezeknek a javaslatoknak a megfogalmazásával is, mert mi úgy érezzük, hogy ez lehet a záloga nem csak 1000 éves múltunknak, hanem a szebb jövőnknek is. Köszönöm a figyelmet! Köszönjük szépen, és Szabó Koppányt szólítom a mikrofonhoz, és hallgassák meg Koppány szavalatát. Reményik Sándor, nagy magyar télben. Nagy magyar télben picike tüzek, a lángotokban bízom. Legyen bár messze pusztán rőzselánk, bár bolygófény a síron, szent házi tűz, vagy bújdosó zsarátnok. Boldog vagyok, ha magyar lángot látok. Nagy magyar télben picike tüzek, szikrák, mécsek, lidércek. Mutassatok bár csontvászhalmokat, vagy rejtett aranyércet. Csak égjetek, csak melegítsetek ma! Sose volt így szükség lángotokra. Nagy magyar télben picike tüzek. Jaj, beszédszorva égtek. Királyhágón, Kárpáton, mindenütt. De mondok egyet néktek, szelídfények és szilajvándorlángok. Mit gondoltok, ha összefogóznátok? Nagy magyar télben picike tüzek. Sose volt még olyan mágia, mintha ez a sok-sok titkos láng összefogna egy láncba. Az égig, a csillagos égig érne, és minden idegen rongy benne égne. Nagyon nagy szeretettel köszöntöm körünkben Csuka Tamás református püspök urat, és felkérem a kettős kereszt megáldására. Kedves magyar és keresztény testvéreim, engem a kettős kereszt két tényre emlékeztet. Nyilvánvaló módon az első tény, hogy valamikor az idők teljességében állt a Golgotán az a kereszt, amelyen Jézus Krisztus elszenvedte a váltsághalált. Éppen ide készülve valaki megkérdezte, hogy miért kettős ez a kereszt. Gondolom, hogy az itt lévők tudják, de azért elmondom, hogy ugye van a hagyományos latin kereszt, az egy ágú kereszt. A kettős kereszt azért van, mert tudjuk a Bibliából, a Szentírásból, hogy Jézus Krisztus feje fölé az akkori 3 világnyelven egy feliratot iratott Pilátus. Gúnyból iratta ezt a feliratot, minek a magyar fordítása ez, hogy a názáreti Jézus a zsidók királya. Ennek a latin kezdőbetűit szokták fölírni a kisebbik ágára a keresztnek, az INRI, Jézus Nazarénus Rex Judeorum. Tehát ezért kettős a kereszt, hogy Jézusra, a zsidók a királyára, a királyok királyára emlékeztet, és jó volt hallani már itt a bevezető gondolatokat, hogy mi ne menjünk el az ünnep lényege mellett, mert az ünnep, az advent lényege, majd a karácsony lényege nem az, hogy mi mit tudunk adni a mieinknek, a szeretteinknek. Ez egy része a karácsonynak, hanem ahogy Szent Pál apostol mondja és írja, adjunk hálát az Isten kimondhatatlan ajándékáért. Ez a karácsony lényege.
és a kettős kereszt erről beszél. Ugyanakkor számomra a több mint 800 esztendeje használt jelképet is elém hozza, hiszen ez a kettős kereszt már ott volt az első királyoknak a címerében, mint egy utalva arra, hogy ezek a királyok, magyar királyaink keresztény királyok voltak. Istenfélő királyok voltak, akik lehetőség szerint mindent megtettek azért, hogy ez a nép elinduljon a felemelkedés útján, amihez hozzátartozik a hit, az Isten hit, Jézus Krisztus iránti szeretet és hűség. És hadd mondjam el, 2 dolgot ígértem a kereszttel kapcsolatban, de eszembe jutott egy harmadik dolog is. Engem a kettős kereszt valami másra is emlékeztet. Jézus maga mondja, hogy vegyük fel az ő keresztjét, hordozzuk az ő igáját. Engem a kettős kereszt emlékeztet nem is Jézus keresztjére, és nem csak az ő keresztjére és az ő igájára, hanem arra, hogy ennek a szerencsétlen, sokat szenvedett nemzetünknek milyen kereszteket kell hordoznia. Hordozni kell a nemzetközi finansztőke, az új gyarmatosítóknak a hatalmaskodását, az országromboló törekvését, és sajnos keresztként nehezedik ránk a mindenkori kormány gyarmatosító törekvéseket kiszolgáló ténykedése. És a mi dolgunk az, hogy mindez ellen felemeljük a szavunkat, és munkáljuk ennek az országnak valóban a szebb jövőjét, és ha én valamit szívből kívánok, és igazán erre a szolgálatra kértek, én áldást kérek elsősorban sokat próbált, sokat szenvedett nemzetünkre, és Isten áldja meg azt a Jobbik Magyarországért mozgalmat, melyik igyekszik megtenni azért, hogy valóban a mi jövőnk az szebb jövő legyen, és áldjon meg minden embert, ezen a téren sokan megfordulnak, akik elmennek a kereszt előtt, hogy elgondolkodjanak az ünnepnek a lényegén, és valóban megszülessen a szívünk, az Isten iránti hálaadás a szívünkben, hogy kimondhatatlan ajándékot adott nekünk Isten. A váltságban, a bűnbocsánatban Isten áldása kísérje mindannyiunk szép adventjét, és még szebb beteljesült karácsonyát. Szívből kívánom, hogy így legyen. Amen. Kedves vendégeink, az elkövetkezendő vasárnapokon minden vasárnap délután 4 órakor gyertyát fogunk gyújtani itt a keresztnél. Ezekre a gyertyagyújtásokra is mindenkit nagy szeretettel vár a Jobbik Magyarországért Mozgalom újbudai szervezete. December 4-én 16 órakor Bába Szilvia, a kerületi szervezet alelnöke fog beszédet mondani, és református igehirdetés lesz. December 11-én 16 órakor Kerékgyártó Krisztina, a Jobbik 11. kerületi újbudai képviselője fog beszélni, illetve Mirkóczky Ádám országgyűlési képviselő lesz a vendégünk. Szavalni fog Vári Kovács Péter színművész. December 18-án 16 órakor a Jobbik részéről beszédet fog mondani Szabó György, a budapesti közgyűlés tagja, és református igehirdetést fog tartani ifjabb Hegedűs Lóránt református lelkész. Minden rendezvényen egy kis süteménnyel és forró teával várjuk Önöket. Most pedig kérem, hogy gyújtsuk meg közösen az adventi gyertyát.